Szeretettel köszöntök mindenkit! Ezúttal szerszámokat fogok mutatni, illetve Temu szerzeményeket, amiket a makettezéssel kapcsolatban beszereztem az elmúlt időszakban. Úgyhogy nézzük is meg őket. Temuról előjáróban annyit, hogy én nem szeretem alapvetően ezeket a helyeket, én ezt az Alit se preferáltam, de a Temuról annyit írtak, ugye, hogy tettem egy pár próbát, és alapvetően tényleg jók voltak a tapasztalatok. Tehát nekem az lett összességben általánosan a tapasztalatom a Temuval kapcsolatban, hogy a legtöbb dolog, amit árulnak, azért az ott gagyi, vagy valamilyen minőségi problémájuk van, de azért nagyon sok dolog valóban, amit nehéz elrontani, azok valóban jók és valóban jó áron hozzák, illetve a Temunak megvan az az előnye mostanában, hogy illetve hát mióta rendelek, vagy hát én úgy tudom az elejétől fogva, és még kitart ez, hogy gyakorlatilag háztól házig szállítják, tehát az ellentétben a többi ilyen AliExpress és egyéb csomagküldővel, ezek mindig postán maradó küldemények voltak, és ez nagyon kényelmetlen volt ezt kezelni, de ez ugye mindig háztól házig jön, vagy legrosszabb esetben csomag lerakó pontra. Másrészt ugye ugye általában a makettő felszerelésekkel kapcsolatban ugye ez egy kétféle iskola létezik, vagy hát kétféle hozzáállás létezik, ahogy én tapasztaltam. Én mindig is azt szeretem a makettezésben azért, amikor az ember még gyerekkoromban is, még amikor nem ennyire nagy energiát fektettem bele, hanem gyakorlatilag gyerekként csak szórakozásból csináltam, akkor is az vonzott a makettezés mellett, hogy az ember ezeket a kis szerszámokat, meg ezeket a kis hasznos kütyüket, valamiket összeszedegeti, és ennek volt egy ilyen kis sikeri élménye, hogy felhasznált az ember mindenfélét ahhoz, hogy elkészüljön egy makett. Ezt nem mindenki szereti, tehát én már olvastam Facebook fórumokat, ahol erre valaki kiakadt nagyon, hogy ez hülyeség, meg ez gányolás, meg mit tudom én. Jó, nyilván valahol a kettő között vagyok a mai fejemben, nyilván gyerekként csak ugye használtam, amit találtam. Valahol a kettő közötti állapotot szeretem, tehát nyilván szeretem azt használni, amit erre találtak ki, de nagyon nagy örömömet lelem akkor is, hogyha tudok valami teljesen más dolgot találok, ami egyébként tök jól használható makettezése is. Ennek van egy ilyen kis bája, ezt volt már olyan Facebook csoport, ahol kikérték maguknak, hogy milyen ne taknyoljon itt mindenki semmit, meg hogy jön az ahhoz, hogy itt nem a gyári AK, meg nem tudom milyen termékeket használja, és akkor hűha, és az borzasztó. Na hát én ezt is elítélem, tehát én a kettő között vagyok alapvetően, úgyhogy a Temuból sikerült egy-kettő tényleg jó dolgot találni, amit tudok ajánlani, úgyhogy akkor menjünk is ezen végig. Első és leghasznosabbnak ítélt kis dolgom, ez a kis akkumulátoros kézi fúró alkalmatosság. Erre is van természetesen, én amit használok alapvetően, vagy eddig is használtam, meg szeretek használni, az ugye a Denvers fúró, mikrofúrója, ami tényleg egy precíziós eszköz, csak ugye a Denvernek megvan az a hátulütője, hogy elő kell venni, nagy a doboz, kivenni, az ugye nem akkumulátoros, bedugni, tehát ahhoz, hogyha néha fúrni kell egy lukat, vagy le kell csiszolni valamit, akkor nagyon-nagyon sok esetben az ember, hogy lusta, legalábbis én lusta vagyok, hogy akkor mindig előkaparjam az egészet, meg bedugdossam, meg mit ez a macerás. Ehhez képest ugye ebbe a kis szerbe gyakorlatilag itt van az a kis cucc, és ahhoz, hogy mondjuk egy lukat az ember kifúrjon, arra gyakorlatilag teljesen tökéletes, ugye az ismert gyors, tokmányos dolog, és lehetett hozzá nagyon sok kiegészítő, ilyen befogó szárat szerezni, tehát ők maguk is árulnak. Tehát ők maguk is adnak is egyébként hozzá gyárilag, de ugye ezeknek az szokott lenni a hátulütője, hogy nagyon kevés méretű, tehát
Tehát általában szabványméreteket dolgoznak a többi gyártók, és nem biztos, hogy bele tud tenni az ember mindenféle fúrószárat, de ehhez lehet még külön is, vagy hát nem ehhez, ugye általában is lehet csomagba kapni gyakorlatilag még ilyen befogó alkalmatosságokat, és egyébként ezek tényleg filléresek, tehát ezek ilyen pár száz forintos tételek, de úgy egyébként ez a szett, amit itt lehet látni, így ez volt hozzá gyakorlatilag gyárilag, tehát ez semmit nem kellett venni, ugye tartalmazott egy vágókorongot, csiszolófejeket, polírozófejet, és mondom, emellé lehetett még pluszba venni ilyet, tehát ez, úgy gondolom, hogy ez egy nagyon hasznos kis cucc, és maga ez a fúró is azt hiszem 2000 valamennyit, tehát olyan 2000 forint környékén volt, tehát egy olyan dolog, ami, hogyha most ami működik egy évig, fél évig, akkor se sajnálja az ember, és nem jó a tengelye, tehát nem lötyög, tehát tényleg elég, ahhoz képest elég precíz. Egyetlen kis hibája van, hogy nem fokozatmentes, tehát 3 fokozatban dolgozik, és hogyha mondjuk az ember így fúr, akkor mindig végig kell pörgetni mind a 3 fokozatot, de hát ez a legkevesebb, tehát ez mondjuk ettől még ez egy tökéletesen jól működő dolog szerintem. Tehát ez ennek nagyon örültem annak idején. Ezzel összefüggésben nagyon sokféle, és megint csak ilyen filléres tételekről beszélünk. Tehát, hogy a gyárilag, hogyha ilyet az ember barkácsboltba akar venni, akkor vagy az van, hogy egy komplett készletet kell vegyen, amiben van 2-3 darab, és külön szerintem nem is feltétlenül mindig árulják, de egyébként elég horror árba. Ehhez képest ezek is ilyen 100 forintos, vagy azt hiszem talán 400 vagy 500 forint, amilyen kőkemény árakban mozognak, és van ugye ilyen egybeépített polírozó fej, kicsi, nagy, ugye fölcsavarozható, amire az ember azt tesz, amit akar, és rengeteg fej hozzá. Ugye ezeket olyan sokszor nem is nagyon lehet használni, mert szétpizslenek, tehát ahhoz képest gyakorlatilag nagyon jól használhatóak. Emellett ezt pont talán a legutóbbi rendelésbe sikerült beszereznem fúró szárak. Na most itt is az a helyzet, hogy most mondhatja valaki, hogy jó, de hogy általában is egyébként tényleg ez igaz, hogy általában ott szokott lenni az átverés, hogy adnak egy ilyen készletet, amiből maximum mondjuk föl tudsz használni, mondjuk, mert pont azt a méretet használod, tehát mondjuk föl tudsz használni mondjuk 3 darabot, vagy 4-et, és akkor ezért cserébe venni kell egy egész készletet. Na most ez az egész, ez is azt hiszem valami 500 forint volt, tehát gyakorlatilag, hogyha ennek csak az 1/5-ét használod, vagy 3-4 darabot használsz, akkor is jobban jársz, mint bármilyen más egyébként márkás fúrószárakkal, és annyival egyébként tulajdonképpen nem lehet rosszabb, mint bármi más, annyi, hogy itt ez 5 méret, vagy igen, 5 méretben tartalmaz 10-10-10 fúrószárat, de hát ezek úgyis azért törni szoktak, tehát alapvetően ez is praktikus. Akkor még ehhez kapcsolódóan csiszoló fejek. Ez is olyan dolog, hogy a legtöbb, például a Demmershez azt hiszem egy ilyet kaptam, ennél egy picit talán kisebbet, meg talán még 2 profilt. Ez is annyi átverés, úgymond átverés van benne, hogy ez is ugye nem annyi féle ahány darab, tehát hogy gyakorlatilag azt hiszem 1, 2, 3, 4, 5, 6 féle, igen, csak a 6 féléből van több darab. Ezek is olyanok, hogy nyilván most azért is foghíjas, mert kivettem azt a mennyiséget, amit valószínű használni fogok, azokat betettem, hogy kéznél legyenek, és ezek kvázi tartaléknak még jók, de mondom, ez is azt hiszem egy ilyen 300-400 forintos árba van, tehát hogyha csak minden harmadikat használja fel az ember belőle, még akkor is hasznosabb tud lenni, mint mondjuk egy márkás vagy minőségi hasonló fúró szár, vagy fúró fej. És ez polírozó fej, csiszoló fej, bocsánat. Jó, a leghasznosabb dolog, amit egyébként találtam, az a króm
festékes ceruzák. Na most ez már nagyon régi álmom volt, hogy egy ilyet beszerzek. Ugye ebből rengeteg ilyen tollat láttam már korábban. Ezt többféleképpen is szokták használni, van, aki kiönti belőle a festéket és kifújja a festékszoróval vagy ecsettel, vagy valaki használja tollal. Mind a kétféleképpen működik, mert egyébként elég könnyen lejár, tehát ezt le lehet kis erőbefektetéssel le lehet venni a tetejét. De alapvetően, ha csak tollként használja az ember, azt kell mondjam, hogy olyan gyönyörűen csillogó króm felületet biztosít gyakorlatilag, hogy a mostani maketthez is például ezt használtam a tükörként adott fólia helyett, illetve a lámpák alatt is, tehát annyira gyönyörűen fényes, tényleg tehát tényleg krómos, totálisan tükröződő felületet csinál, hogy például a lámpák belső foncsorozását az tökéletesen meg lehet csinálni, olyan szép lámpákat lehetett vele csinálni, meg tükröket vagy egyebeket, és teljesen jól működik ecsettel is, tehát elég jól folyik, tehát úgy is jó, hogy az ember oda dolgozik, utána ecsettel egy kicsit eldolgozza, vagy akár ecsettel fölviszi, és ugye korábban azt tartott vissza ezektől a tollaktól, hogy ami úgymond ilyen minőségi márkás toll, amivel felé már kacsingattam, hogy venni kéne olyat, azok tényleg ilyen 1000-2000, tehát nagyon horror árakban voltak, és azért egy ilyen tollat, hogy ki tudja mikor szárad be, azért mondjuk 2-3 ezer forintért ott már elgondolkozik az ember, mert akkor inkább vesz krómfestéket, és akkor azt tudja, hogy működik, és úgy marad. De ez az egész, ezt úgy árulták, azt hiszem, hogy 5-ös, 10-es, vagy 5-ös vagy 10-es darab csomagba, és 1000 forint alatt vagy körül volt, gyakorlatilag egy 4-es vagy 5-ös készlet. Tehát ez ilyen, megint csak fallagosan ilyen 100 forintos tétel. Tehát én már használtam most ez a legutóbbi BM21-es maketthez, tehát ott is gyönyörű volt, tehát ha már egyszer használtam, akkor én azt mondom, hogy ez gyakorlatilag tökéletesen megéri, de ennek nagyon örülök. Tehát tényleg ez olyan kategória, ami szerintem teljesen megéri minden szinten onnan megvenni, tehát tényleg jól működött. Ja, és egyébként elég jól fog, tehát most az még itt szárad, de amikor megszárad, akkor tényleg elég jól tapad a felülethez, tehát teljesen hibátlan. Ehhez kapcsolódóan árulnak még hasonló fém-metál tollakat, arany, ezüst és réz színekbe. Én most az arany ezüstöt próbáltam még, de már egy kicsit lehet, hogy legközelebb még a rezet beszerzem, mert az is jól nézett ki. Ez nem golyós, ez sima filztoll, és nem króm, ez alumínium. De ahogy látható, ez is teljesen tökéletesen, szépen használható. Ennek egy picit könnyebben lejön a teteje, tehát az látszik, hogy ezen nagyon patent, tehát nagyon jó a zárókupak, és golyó is van benne, tehát jó eséllyel nem fog beszáradni ideig. Ezt nem tudom, mert ez csak egy klasszikus toll, ez egy kicsit könnyebben lejár a vége, tehát lehet, hogy ez gyorsabban be fog száradni, de ez is vagy 2, vagy 4-es, úgy árulják, hogy vagy 2 ezüst, vagy 2 arany, vagy 2 ilyen, 2 olyan, vagy 4, bocsánat, tehát 4-es éve, tehát 4 ilyen, 4 olyan, vagy 2-2 variációban, tehát szerintem ez is egyébként, amilyen áron árulják, gyakorlatilag ez teljesen megfelelő. Akkor kétoldalas ragasztószalag. Na most kétoldalas ragasztószalaggal régen még az Office Depotban lehetett kapni normális ragasztószalagokat, ami ilyen tényleg megfelelő hosszúságú volt, jól ragadt, és nem csillagászati árakban voltak. Na most az valami oknál fogva én nem találom, tehát megszűnt, eltűnt a készletből. Amit mostanában látok ilyen tényleg úgymond minőségi boltokban, bár hát az is nyilván egy kínai valami, tehát ami ilyen, most tudom, mi szokott lenni, Tessa, vagy ilyen márkába, azok tényleg horror árakban vannak. Tehát régen úgy mondom, hogy 5 méteres, azt hiszem, vagy 2 méteres szalag volt,
ilyen 1000 forintba, most meg ilyen fél métereseket, meg ilyen, tényleg ilyen méter alattiakat árulnak 3000 meg 2000 forintért, és olyanba is belefutottam, ami gyakorlatilag egyszerűen nem ragad. Tehát a 2 oldalas ragasztót egyébként arra használom, hogyha valami hurkapálcára, valami kis elemet kell rögzíteni, akkor hurkapálcára fölragasztok belőle egy kis valamit, és akkor arra tökéletesen föl lehet ragasztani, és megtartja az elemet, és tök jól lehet vele dolgozni. Na most ebből több variációt is próbáltam, most leginkább ezt próbáltam utoljára, ez ahogy látható nagyon nagy méretű, tehát nem is tudom, ez talán, hát az azt hiszem 5 méter, de biztos, hogy több mint 1 méter, és ez is ilyen 200-300 forintos tételt a töredékárban van ahhoz képest, amit találtam. Amit legutóbb Office Depotba találtam, azzal meg az volt a baj, hogy ez annyira ragadt, tehát nem is Office Depotba találtam, hanem rendeltem valahol. Az annyira megörültem neki, hogy nagy tételben rendeltem, de most azzal úgy jártam, hogy annyira elfolyósodott, hogy ráragad a műanyagra, tehát használhatatlan. Most akkor beszereztem egy 10 darabot, az tulajdonképpen szinte mind kuka. Ez most igazából tulajdonképpen eddig beválni látszik, és emellett árulják, ezt még nem próbáltam, de van egyébként áttetszőbe is. Ez talán egy picit drágább, de hossz szempontjából, tehát hosszra még mindig. Tehát árérték arányban egyébként szerintem még mindig tökéletes, és ugye az áttetsző mi voltából fakadóan akár még másra is használható, nem csak makettezésre. Utána találtam csipeszeket. Na ez is az a kategória, hogy annak idején, én már nem is tudom, talán valami makett shopba találtam, 4 vagy 5 ilyen csipeszem volt, egyébként imádtam őket, hogy vannak is még a mai napig is, de elég súlyos árba voltak azok is, 4 vagy 5 darabot tudtam venni, és úgy voltam vele mindig, hogy mindig 1 vagy 2 kevesebb volt, mint kellett volna, azt hiszem, egy 4-es csomag volt, és mindig kevesebb volt, mint kellett volna. Na most ez, amit láttok itt, ez, hát most nem is tudom hirtelen hány darabos volt, 12, 4, 6, 8, 10, meg kivettem belőle párat, ami kicsit jobban zárt, tehát mit tudom, azt hiszem 15 vagy 20 darabos volt, nem tudom. És ez is valami 1000 forint alatti tétel egyébként. Az tény, és akkor itt jön be hogyan vásárolunk kínai terméket, meg hogyan vásárolunk a Temuról, hogy szerintem legalábbis, hogy be kell kalkulálni a selejtet. Tehát gyakorlatilag annyi, hogy igen, aláírom, hogy ez nem a legtökéletesebb, tehát hogyha megnézzük, hogy a pofák nem nagyon passzolnak mindegyiknél, kicsit elcsúszik, nem mindegyiknek egyen szilárdságú a megfogatási ereje, tehát vagy nem mindegyik egyenletesen szorít, tehát valamelyiket egy kicsit könnyebb megnyomni, valamelyiket kevésbé. De lényeg, hogy itt is megint csak azt tudom mondani, hogy ha összevettem azt, hogy ez a 15 darab mennyibe került, és mennyibe került az a 4 darab, és ebből a 15-ből ki tudtam választani 4 olyat, ami majdnem olyan jó, mint a másik, akkor azt mondom, hogy megérte. Mert mondjuk például ez leharapja a kezemet szinte, ez mondjuk egy kicsit kevésbé, tehát nyilván ahogy éppen össze sikerült rakni ezeket. Tehát ugye a kínai termékeknél legalábbis ezeknél, amiket itt árulnak a Temun, alapvetően az a nagy helyzet, hogy ezek nyilván, én arra tudok tippelni, hogy azért tudják ezt ilyen olcsó, vagy alacsony áron forgalmazni, egyrészt ugye piac, meg marketing, meg beeltetés, máspedig valószínűleg ezek olyan termékek, amik nem mennek át egy minőség ellenőrzésen. Tehát valószínűleg ebből Ching Chong Chung legyártott 1854 milliárd darabot, mit tudom én, a nyugatról vett gyártósoron, vagy amit összeeszkábáltott a fröccsöntő üzembe, és akkor ebből mondjuk, mit tudom én, dolgozik olyan 80-70%-os hiba aránya, tehát gondolom minden 100-ból minden, vagy mit tudom én, 10-ből 2-t tud átadni gyakorlatilag arra a minőségre, amit megrendelt a megrendelő. A maradék, mit tudom én, 9 az megy a selejtbe, vagy megy a Temura, de cserébe ezt annyira is árulják, amennyi szinte az előállítási költség. Tehát gyakorlatilag százalékosan, hogyha az ember így vesz, vagy ebből vesz,
akkor gyakorlatilag pláne mondjuk egy makettezésre, ha nem az a cél, hogy itt az örökké valóságnak dolgozzunk, arra gyakorlatilag teljesen, tökéletesen megfelelő tud lenni. Ezek a kis csipeszek. Na, ecset. Ecsetből, hát ecsetek szempontjából kicsit lehet, hogy túllőttem a célon, már hogy sikerült egy jó párat beszereznem. Na most itt ezzel az egyetlen probléma, jól lehet, hogy megnézhettem volna alaposabban is, hogy milyen méretű, meg hogy, mert sikerült azért egy-kettővel túllőnem a méreteken. De megint csak azt mondom, hogy úgy egyébként, amit látszik, hogy ezzel majd lassan kerítést lehet festeni, tehát ezzel biztos nem fogok makettet festeni, de mondjuk például koszolásra használtam az utolsó maketthez például ezt a kettőt, és ezek például tökéletesen mentek, tehát nagyon jó minőség egyébként, tehát a maga szőre, meg a sűrűsége, meg a kialakítása nagyon profi. Hát annyi, hogy ugye itt, ha vesz az ember mint azt hiszem volt 1005, most nyilván ebből, hogy a 22-est meg a 20-as ecsetet valószínűleg nem fogom az életbe használni semmire sem, de mondjuk az 1/3-át, mert mondjuk a 8-ast, meg a 6-ost, meg amiket szintén itt egy kicsit kiemeltem, ugye ezt a két nagyot, meg mondjuk ezeket simán használja az ember, de mondjuk abszolút mondjuk egy nagyobb felületre lehet, hogy használja azt is, és nagyon jó szőre van egyébként, és tényleg nagyon, és egyébként minőségi a nyele is, meg szép minden, tehát teljesen jól néz ki, és úgy is használható, és megint csak az árral együtt ez teljesen jó. Különböző profilokba sikerült belenyúlnom, hát itt ugyanaz, hogy a készletben nem mindig eldönthető, hogy most ez mekkora is lesz a legnagyobb. Most itt is igazából már a 10-es, 11-es, 12-es, 10-es, ezeket valószínűleg nem fogom használni, de mondjuk még ennél kisebbeket, tehát mondjuk a 6-ost, meg a 9-est, azokat gyakorlatilag tökéletesen jól lehet majd valamire használni, mert egyébként tényleg jó a szőre, és egyébként elég minőségi. Ebből többféle profil sikerült beszereznem. Ilyen vastagabb nyelű, amit még ugyan nem próbáltam, de ez ugye jó a fogása nagyon, ezek tényleg pici ecsetek, tehát 4 nullások és egyebek. Tehát ezek teljesen jól működnek. Itt is ugyanaz a helyzet, mondom, hogy gyakorlatilag ugye ez volt a teljes készlet, ugye ebbe gyárilag most nem tudom, hirtelen 12 ecset van, igen, gyárilag. Hát ebből a legnagyobbakat, bár az se kizárt, hogy ez még valaha egyszer valamire jó lesz, de mondjuk a legnagyobbakat valószínűleg nem használom, de a kicsik, tehát a nullás szériások, tehát a 2 nullától 5 nulláig, ezek valószínű tökéletesen jók lesznek későbbiek folyamán. És akkor szintén kicsibe, amire azért láttam, hogy jó, tehát kis ecset, ez például 3 méretbe több darab. Ez a kakuktojás, ezt véletlenül beleraktam, ez nem az. Made in Germany, ez kakuktojás, hanem az nem ide tartozik, de alapvetően 3 méretű, ez a kék, fekete, piros. Ugye ezek a nagyon pici ecsetek, legalábbis nálam úgy szoktak járni, hogy egy-két festés után azért már nem lehet őket szépen kimosni, tehát itt azért tehát maga a szőre már ugye azért tönkre megy. Úgyhogy ezek is gyakorlatilag ilyen árba és ilyen mennyiségben, ezek ugye kimondottan jó méretek, tehát ezek szerintem abszolút megérik a pénzüket. Egyébként jó is, hogy beraktam ezt egy kakuktojásnak, mert például ez egy művészellátóba vett relatíve ilyen német jó minőségű ecset, és ha megnézzük, tehát egy 2/0-ás, hát látható, hogy hát ez se bír csodákat, tehát gyakorlatilag ez se az örökség valóságnak van kitalálva, és hogyha azt hiszem, hogy például ez az egy ecset, azt hiszem volt annyi, mint ez az egész pakk így együtt,
és ezt ugyanúgy eldobja az ember 4 festés után, vagy ugyanúgy nem használható már jól. Innentől kezdve gyakorlatilag szerintem ez egy jó választás tud lenni. Jó, tartó tégelyek. Tartó tégelyek, ezek is olyan dolgok, hogy sose lehet belőlük elég. Amit legutóbb próbáltam is, és nagyon örülök neki, ezek a nagyon pici. Ezek elméletileg kozmetikai valamire valók, nem tudom mire, az nem értek, ami kozmetikai cucc tárolására jó, de azt vettem észre, ugye nagyon sok eset van nálam, amikor hát próbálom kerülni, de nyilván néha belefutok, hogy ugye keverek festéket festékszóróba, és ugye marad. Tehát úgy szokott lenni, hogy nem akarok sokat keverni, annyit keverek, és ugye, ahogy mondás mondja, kétszer ad az, aki még egyszer ad, vagyis hát nem ez a mondás, de mindegy. Tehát az ember próbál spórolni, és akkor az van, hogy az utolsó fújásnál elfogy. Na, bosszantóbb a világban nincs, tehát hogy nem akarok sokat keverni, de az van, hogy ja, akkor keverek, pont nem elég, akkor én próbálom az utolsó cseppeket kifacsarni a keverőt pohárkából, az is elég, akkor keverek még egyet, az viszont már sok. Na és ezt a festéket olyan jó lenne valahogy eltenni, és ezt múltkor használtam, és Isten ilyen záródik, annak ellenére, hogy nincs gumis pereme, ugye ez még a zöld festéknek a maradéka, amit ott lehet látni. Tehát Isten ilyen zár, és nagyon pici, tehát körülbelül ennyi, tehát még ez is nagy szinte ahhoz képest, amennyi festék szokott maradni. Tehát tényleg egy fél kevérésnyi festéket bele lehet tenni, és nem nagy, tehát nem fog kiszáradni, tök jól záródik, és ez is azt hiszem 10 darab volt 400 forint, tehát mondjuk 40 forint per darab, jó, azon lehet vitatkozni, hogy sok vagy kevés, de nagyobb tételben van, azt hiszem most ez után rendeltem még egyet, az azt hiszem egységeben 30 forint per darab. Egy ilyen tégely, úgyhogy ez abszolút, és egyébként elég vastag műanyag, tehát nem az a nyiklő-nyeklő műanyag, és ki is lehet most, mert látható, hogy ezt kimostam, tehát gyakorlatilag újra föl is lehet majd használni. Ugyanebben a variációban egy picit nagyobb, ezt még nem próbáltam, átlátszó az egy kicsit nagyobb, magasabb, ezt egy ilyen szinte egy 10-es pakba árulták. Ez is látszólag jól zár, én úgy érzem, hogy egészen patent a záródása, azon túl, hogy nincs gumírozott tömítés, tehát jónak tűnik a záródás, ez egy picit nagyobb, és ez is nagyon hasznosnak tűnik. Előtte, még mielőtt megtaláltam volna a többi, találtam ilyet, ez hát inkább ilyen, erre mondhatni, hogy ilyen vizeletgyűjtő, vagy mondjuk spermabank vagy gyűjtő fóliának is nevezhető, nem tudom mire jó még, vagy gyógyszer, nem tudom, de egyébként kicsit már nagyobb, de egyébként ez is patentú zár, ez egy vékonyabb műanyag, és egész, és valami 200 forint volt a 10 darab, tehát valami 20 forintos per darab árba van. Ugye azért makettezésnél mindig valami vackot az ember elrak eltáról, vagy kellhet, hogy valamit elrakjon, akár folyadéknak, akár bárminek, és ez teljesen jónak tűnik. Ezt még egyébként nem próbáltam, de ez valószínűleg az eldobható kategória, de az árához viszonyítva szerintem teljesen hasznos lehet. Tehát ezt nem mondom, hogy ezt az ember ilyet rendel önmagába, de hogyha valamit már rendel, akkor mondjuk mellé dob egy ilyet, és makettezéshez föl tudja használni, akkor szerintem az abszolút nyerő dolog tud lenni. És az utolsó tétel azok a pipettek. Most a pipetta az, ami hát tényleg, ha mondjuk makettező boltba rendel az ember pipettát, ilyen 10-es, 5-ös, mondjuk ha rá van írva még ad absurd az, hogy AK, meg valami, na akkor azok ilyen súlyos, nem tudom mennyi, most nem is meg kellett volna nézni, de szerintem 1000 forint tétel simán. Legutóbb, hogy rendeltem, talán egy 10-es pakkot rendeltem ilyenből. Na és az tipikusan az a tétel, ami
amiben nincs új a nap alatt. Tehát gyakorlatilag ez ugyanaz. Tehát, hogyha ezt megveszi az AK és ráteszi az AK címkét, vagy bármilyen más gyártó ráteszi a címkéjét, az biztos lehetsz benne, hogy ez ugyanaz. Tehát ugyanazon a gyártósoron, ugyanúgy Kínába készült, csak így ez az egész pak volt. Nem tudom mennyi, tényleg van, szerintem ez 1000 forint alatt volt egyébként, és nem tudom mennyi ez. Gyakorlatilag ez 100 darab, ez egy 100 darabos pipettakészlet. Tehát biztos, hogy ugyanezt kapott, bármivel van átcsomagolva gyakorlatilag, és ez félére kér. Tehát, hogyha mondjuk azt hiszem volt, szerintem 600 vagy 500-600 forint volt, tehát, hogyha visszaosztjuk, akkor 3 forint per darabért használod, és úgyse tudod a végtelenség használni, mert mondjuk, itt tudom én, egy pár kit után úgyis annyit nyomkodja az ember, hogy gyakorlatilag eltörik, vagy elválik ott az illesztés. Tehát azt mondom, hogy ez egy tökéletes választás tud lenni. Majdnem lemaradt kategóriából még egy dolog, mert elraktam, csak most megtaláltam, ezt is szintén Temu szerzemény. Mini töltsér. Ami szinte teljesen hülyeségnek tűnik, de egyébként használtam már, és teljesen jó. Ez azt hiszem valami 200 forint volt az egész, ez a duplán kettőben volt, azt hiszem 200 forint. Nagyon hasznos. Tehát amikor ilyen pici dolgokba öntögetek valamit, például mondjuk ezt használom ilyen denaturációt töltök bele, nyilván hirtelen kell valamit lemosni, ugye ebbe egy kis csőr, vagy jól lehet adagolni. És ezt mondjuk föltölteni, hát normál ízéből azért elég nehézkes, ez a töltsér, ez például tökéletesen ideális hozzá, nagyon kis cuki, és tényleg ilyen 100 forintos tétel, ez is nagyon, nagyon hasznosan bevált. Jó, hát ennyi lett volna itt a Temu szerzemények rovat. Ugye már régóta ígértem ezt a videót, még szerszámba, hát eredetileg más miatt ígértem, mert ugye csipeszek és egyébeket is szerszem, de azt nem innen, azt máshonnan, csak aztán rájöttem, hogy az nem tölt ki egy komplett videót, de azért annyit érdemes elmondani, hogy, és én is mindig megfeledkezem róla egyébként, hogy jó szerszám, és az mondjuk nem a Temu kategória, tehát tényleg jó szerszámok, mondjuk egy csípőfogó, egy reszre, egy egyéb, egy csipesz, azokat tényleg azon ne spóroljon senki, mert én is úgy voltam vele a fogómmal, hogy már régen tompult, csak nem vettem igazából észre, és vágom a keretre a dolgokat, és egyszerűen ugye sokkal többet kell utána utómunkával csiszolgatni, meg eldeformálod, meg rosszul vág. Tehát, hogy azon tényleg ne spóroljon senki, mert viszont az nagyon az ég és föld, mondjuk egy jól vágó csipesszel dolgozni, mint egy enyhén tompával. De elő is vettem, akkor azért biztos, hogy ezzel dolgoztam elég sokat, aztán rájöttem, hogy ja, már egy kicsit ki van csorbulva az egész, és marhára más azért akkor, amikor már így vág az ember ezzel, mint hogyha gyakorlatilag egy éles csipesszel, ami nincs kicsorbulva. Minden ezek mellett ugye ezt megtartottam, mert sokszor vág az ember ugye drótot, húzalt, fémet, egyebet, és azzal ugye kicsorbul. És erre illik figyelni, vagy hát eddig is figyeltem, csak nem annyira, csak csipeszni konkrétan pont nem figyeltem. De ez igen hallamos az ember megfeledkezni arról, hogy ez kicsorbul, és akkor már a műanyagot nem vágja szépen. Tehát a csipesznél tényleg ég és föld, hogy vágod, mert ha pontosan vágod, és nincs orja, meg nem deformálod, akkor szép egyenes vágásokat lehet, nem csipesz mondtam, most csípőfogónál, szép egyenes vágásokat lehet ejteni. Ugyanez a helyzet egyébként a csipeszen, ez pont AK, hogy akkor mondjunk valami jót is az AK-ról. Ezt legutóbb beszereztem, és tényleg nem bántam meg, mert egyébként tényleg nagyon profi. Tehát ez tényleg olyan hegyes, hogy szúr, tehát nagyon óvatosan kell vele bánni, mert olyan, mint
mint egy tű, tehát, de viszont ennek fényében tényleg nagyon precízen is lehet vele gyakorlatilag dolgozni, tehát tényleg teljesen más. Korábban egy ilyen általános barkácsboltos csipesszel operáltam, és tényleg teljesen más. Túl azon, hogy ezzel nagyon szurkálom magam mindig egyébként, de szóval ezzel más dolgozni. Ezzel teljesen más dolgozni ég és föld, és nagyon sokszor, tehát egy rossz csipesszel ugye szenved az ember, mert nem tudja megfogni. Egy ilyen tűhegyes csipesszel tényleg tökéletesen meg lehet fogni a munkadarabot, és tényleg nem is gondoltam én sem, hogy mennyire más egy ilyennel dolgozni. Mert hogy ugye ezeket használtam korábban, ugye ez sem volt annyira nagyon gagyi, de azért teljesen más, hogy ezzel jó, hát mondjuk egy fogpiszkálónál nem számít, de mondjuk egy kis alkatrésznél nagyon számít, hogy a vége mennyire pontos, de mondjuk, hogy akkor mondjuk negatív példákat is nem uram, mondjuk ugye ki lehet fogni a rosszat is. Lásd például ez egy Temus csipesz, ami hogy képen jól nézett ki, mert hogy jó, hegyes, meg oké, na most ez teljesen alkalmatlan bármire is, mert hogy egy könnyű, kis, vékony műanyag darabot egyszerűen annyira puha a csipesz anyaga, hogy gyakorlatilag nem tartja meg. Tehát látszik is, hogy itt összenyomom, és itt gyakorlatilag kinyílik, szétnyílik, tehát gyakorlatilag nem fog semmit. Hát jó, hogyha mondjuk nagy dolgot fogunk, akkor igen, de mondjuk tipikusan egy makettező dolgot egyszerűen nem lehet vele megfogni. Tehát ki lehet fogni szart is, tehát nyilván nem minden arany, ami fénylik, a Temun se, tehát ezeket én tapasztalati úton érdemes kipróbálni, de mondjuk, ha itt mellé nyúl az ember, még akkor sincs akkora bukta, mert nyilván ugye vehet az ember úgymond megbízható helyről is szart, de alapvetően szerintem a jó stratégia, hogyha megvan egy eleve ne vegyünk drága dolgot azért, hogy az már rizikós, de hogyha megvan az, ami bevált, azt viszont, tehát amiről hihető, hogy kihozható annyiból, azt miért ne? Tehát mondjuk tipikusan gondolom ez a csipesz is olyan, hogy valaki megrendelte valami cég, aztán rájött, hogy elfelejtette megadni az anyagnak a megfelelő az acélnak, vagy az adott nem tudom miből van, ez gondolom valami acél lesz. Megfelelő paramétereit, tehát gondolom a kiskínainak, vagy nem olvasta el pontosan az e-mailt, hogy milyen anyagból kérték, milyen vastagsággal, milyen edzettségűre, és akkor nyilván legyártott ebből is 1 milliárd darabot, és utána rájöttek, hogy gyerekek, ez nem lesz jó, mert szart se lehet vele megfogni. Ugye gondolom nem vették át, és akkor mondom azért árulják filléreket, tehát nyilván van ilyen, de mondjuk, hogy mutattam a pipettát, meg mutattam ezt a műanyagizet, tehát amit nyilván egy fröccsöntő gyártal, ami még ott azért került annyiban, hogy vagy selejt, vagy mondjuk nyilván ott még nincsenek olyan környezetvédelmi előírások, ami itt megdrágítja az adott terméket, tehát hogy kell ilyen dolgokat betartani, nyilván ezért ott még ki tudják hozni annyiból amennyi. Úgyhogy amilyen hihető dolog, az azt szerintem érdemes ilyenekről beszerezni. És hát vannak nagyon kellemes meglepetések. Ilyen váratlan kellemes meglepetések vannak, mint például mondom még egyszer ez a Chrome-tól, amire tényleg ezt nem hittem el. Tehát ezt úgy rendeltem meg, hogy na jó, erre lehet, hogy momentán, hogy üvegtégésből mondták, hogy momentán ezzel átbasztak, tehát ezt úgy bepróbáltam, hogy na egye fene, és nem hittem el, hogy ez így összejött, mert hogy alapvetően tényleg amiket nézegettem videóra, amelyeket használtak, én nem láttam különbséget, tehát többször használtam, és teljesen jól működik, és ez nagyságrendekkel, tehát tényleg nem az, hogy duplája, hanem 10-szerese volt ennek az árnak, és arra meg azt mondom, hogy az meg már kösz nem. Na köszönöm szépen, ennyi lett volna a szerszámos videó. Megrendeltem, végülis csak rendelés lett a vége a kedben. Ugye a következő videó egy dobozbontó lesz, és egy rendelt videó lesz. Bár 2 rendelés is érkezik, tehát még mindig nem egyértelmű, hogy melyik, de majd lehet, hogy megint dupla dobozbontás lesz, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Aztán lehet, hogy szoktam, hogy lesz egy harmadik megint. Na mindegy, de akkor legközelebb találkozunk. Sziasztok!